Hey ho! Hey ho! Meg van beszélve apróra. Holnap napszállta előtt fekete sapkát húzok, s kitolom a köves úti kézikocsin. Fülelek, üldögélek. Nem szomorkodok, és amint meghallom a motorzajt, lebillentem a testet. Aztán csak elbújok az árokba, hogy ne zavarjak. A többi megy magától. Köhög, bukizik párat, szépen föleszmél. Erre ők szerelmesen megcsókolják, és irány letenye. Küldünk kártyát Riminiből, te csak vigyázz a házra szembe. Máma, vagyis hogy utoljára, a kukalsoros. Megyünk haza a bányából, és ő vezet. Kuka, ki látsz te egyáltalán? Kérdezi a szundi valahányszor beleveri a fejét a szélvédőbe. És hát elég sokszor beleveri. Ki lát? Mondja a tudor. Kuka meg csak nyomogatja odalent a pedálokat, mintha orgonálna. Érzelmes, szaggatott melódiát játszik. Nagy ászunk lesz. Nyúlott orcánk padlóig ér. Kukának szavát se venni. Némán bazd meg ezik a rémülettől. Cibálja a sebváltót, nyomja a dudát, kerülgeti a kabinokat. Máma, nem mehetünk át alattuk, mint máskor. Létfontosságú bútort viszünk. A morgó folyton üvölt itt hátul, hogy az Istenért, most az egyszer tényleg vigyázzunk, össze fog törni, és akkor megnézhetjük, maradunk, mint bányásztörpe kis teknőc. Meg hogy a szánktól vontuk el. Fél éve erre az üvegkoporsóra spórolunk. Ami tény igaz. Ráadásul minkügy gyors ez a trabant. Ha ma fölborulunk, nincs mese. Mert sokat borulunk föl. Hajdan csak pöfögtünk libasorban, vászon teknőc a héthegyen által. Szép hajdan. Ejhó, kurjantottuk, törpének lenni jó. Jó volt. A baj is, a szerelem is azután kezdődött. Történt, hogy egy este beléptünk a barakba, és más volt a szagállás. Vastag, sejmes és szívszorító. Nem kellett lámpát gyújtanunk, világított, mint a medve liliom. Csak álltunk, remegtünk. Hét fekete orcimpa az ajtóban.
nagy, fehér mosónő, a világ sonka kövérje. Összetolt a 7 sezlonyunk, és feküdt rajt. Piros körömcipő, fehér jogging, fekete kávé. Cigizkedett kislányosan, ahogy az óvónők. Jó estét kívántunk, s megérdeklődtünk, mégis ki volna, aki az ágyunkban dohányozna. Hóf Egérke, mondta. De hívjuk nyugodtan cicának, mi nekünk ő csak percica, ilyen helyes fiúknak. Most sajna álmos, viszont ha befogadjuk, nem bánjuk meg. Kajány, piánk, meg lesz mindenünk. Valami vadászról motyorgott még, bizonyos romlott májról a mamuskának, azzal elaludt. Mi meg a nagy laborban heten, becsusszant a hold, és szappanozta, szappanozta. Kezdődni másnap kezdődött. Hajat nyirattunk a bányasokban, pedikűrt. Rágtunk néhány szemborókát. Az erőműnél kilögyböltük az oknink. Hajde hó, mondtuk, és pöfögtünk haza. Úgy fogadott, mint egy Marilyn Monroe. Hajába tűzte a szíveinket. Füstölt a kémény, dalolt a sporherden a forró víz. Parancsoljunk, mondta, üljünk le a fáradt tagjainkra, igyunk egy kupica pramberlikört. Érezzük magunkat otthon. Térült, fordult, és föltette levesnek a velorexet. Hogy ez legalább nem konzerv? És nevetett az aranykoronája. Dehogy is bántuk, nevettünk, nyalogattuk a szánkat. Szerelmesek voltunk, mint a rúzs. Gyönyörű este volt. Néztük videón a Gullivert. Beszélgettünk szépen, kikérdeztük apróra. Elpanaszolta, hogy neki nagyon szerencsétlen osztályrésze van, és félő, hogy a mostohája, vagy kie, itt is zaklatni fogja. Ó, sose féljen, mondtuk, és felugrottunk, összeütöttük a csákányainkat. Azután én kimentem őrködni. Ők pedig egymás vállára álltak, és gyöngéden megcsókolták. Épp hatnál volt a szája. Úgy is aludtak el, gúlában és csókolva. Harmadnap a Vidor kivette a bányatakarékból a pénzünket. Vettünk egy trabantot, céjásat, de extrákkal. Ezt itt, amivel a nagynap előtt semmiképp sem szabadna fölborulnunk. Gondoljátok, hogy biztosan beengedte? Kérdezi Habci mellettem. Na náhogy be, mondjuk neki, tuti, pont harmadszorra, miért ne? Mert általánosságban senkit sem engedett be, de ezt a Hófnét, ezt valahogy mindig. Összekeverte, hogy azt most igen, vagy azt most pont nem. Azután megtördelte a kezeit, remegtette az űzikéjét, hogy jaj, ez biztos megint rosszul csinálta a butuska kislány, és tessék kiverni ő neki a fenekét. Ugyan mondtuk, dehogy, csak ne engedje be.
De aztán így szemevilágom, úgy aranyom, és megvolt a baj megint. Először egy ciklámenővel folytotta meg, derékban. Mikor betoppantunk, úgy feküdt ott szegény, mint egy nagy padlizsán homokóra. Komolyan megijedtünk, futottunk két felé. Egész este lélegeztettük mesterségesen. Ők fuvatták szájon át, én meg hordtam be a prima erdei levegőt. Föl is ocsúdott tőle hamar. Királyfi, királyfi, pihegte. Mi meg álltunk kipirulva, meghatottan, morcon a férfiak. De én láttam a szomorú pillantásából, hogy csalódott. Meg is mondtam éjjel a nagylaborban, hogy ez mást várt, és én szerintem ez egy trükk, és hogy a hófné a királyfi embere. Túrót, mondták. Hallhattam, kétszer is mondta, hogy mi vagyunk a királyfi. Hát most majd tényleg ők lesznek. Föltéve a kuka kikerüli ezt a kamiont. Másodszorra a hófné leütötte egy teknős béka fésűvel, és úgy bedajerolta, hogy majdnem meghalt. Győztük kiszedni a hajcsavarókat. Mondták, hogy gyorsan-gyorsan ássam el a mérgezett eszcáigot a barak mögött, addig ők besaumázzák, bedédítézik, végigkenik lanolinnal. Így is volt. Úgy ült fel később, mint egy madártej. Te koronás csodaszarvas, liegte szegény, és csücsörített, nyújtogatta a hattyú nyakát. Hejhó, mondtuk, és integettünk. De ránk se nézett. Se a kóboly nadrágunk nem tetszett neki, se a pumacipőnk. Nagyon gyanús ez, mondtuk éjjel a nagylaborban. De mi se vagyunk ám Hallisztből. Akkor határoztuk el, hogy feltétlenül cselekednünk kell. Hanem aztán nem történt semmi. Idege van, azt mondta, és feküdt, mint egy gorenje naphosszat. Főztünk rá, mostunk, takarítottunk. Esténként vartam a bébidóját, a joggingját, a kelengyéjét. Éjszaka örködtem, vártam csákányon a királyfit, de semmi. Ma reggel viszont azt mondta, kifejezetten almát ennék. Ebből tudtuk, hogy eljött a nap. Elmentünk az üzemorvoshoz, hogy volna egy kis műtét. Hogy operáljon össze belőlünk egy nagy, kisportolt királyfit. Méricskélt az orvos. Beszorozta a hengerült tartalmat, és azt mondta, éppenséggel lehet, jöjjünk holnap nyitásra. De csak hatan, nagyobbat nem bír. Így is kölcsön kell kérni a pápáról a hússatut. Felöltözködtünk, köszöntük szépen. Bekászálottunk a Trabantba. Csönd volt. Meleg, ünnepélyes csönd. Néztek rám, mint az édesanyám, leírhatatlan szeretettel. Nem, Szende, nem is nem. Szó sem lehet róla, hogy tégedet egy ilyen procedúrának kitegyünk. Ennél te többet érdemelsz, mi tőlünk, kamerád. És hogy igen, igen, a Szendére itt van szükségünk, nem a bizonytalan idegenben. A te identitásod szent minékünk, százszor szent, mondták.
és köhécseltünk, piszokul kaparta a torkunk a szemérmes férfiúság. Aztán útközben mindent megbeszéltünk apróra, hogy mi lesz, ha a kuka nem kormányoz bele a szakadékba, és szerencsésen hazaérünk. Hogy akkor megütögetjük némileg a hófegérke hátát, de ha nem, hát nem. Fonunk a vörös hajába liliomot, és szépen elsiratjuk, ahogy illik, sóval, kenyérrel. Holnap aztán zöld hajnalban leparolázunk, ők elmennek az üzemorvoshoz éjgyomorra, én meg szortírozzam el a testet, díszítsem föl és toljam ki a köves útig óvatosan. Ott már nekem dolgom nincs, csak örködjek, s várjam a királyfit, ki jön majd napszálltakor, frissen műtve és hatalmasan. Ha meghallom a motorzajt, csak borítsam ki az árokszélre, a többi megy magától. Még egy-két kanyar, egy-két bukkanó, és meglátjuk a barakkot a szürkületben. Nem ég a lámpa, nem füstöl a kémény. Hála Isten! A kuka majd rátapos a gázra meg a fékre, s ahogy szoktuk, lefulladva becsúszunk a petúniák közé. Aztán reggel lesz hamar. Megmosakszunk, összeülelkezünk. Na, te csak vigyázz a közös házra, Szende. Őrized a tűzhelyet, mondják. Amint megerősödtünk, küldünk Riminiből egy spéci velorexet. Istenem, de szép is az kamerád, de szép is pöfögni a hét egyen által, vászon teknőc. Ninja teremtésben vesztes. Csak én.